Sem esztétikailag, sem pedig energetikai értelemben nem nevezhető korszerű épületnek. Nem véletlenül ugye erre esett a városvezetőnek a választása, hogy ez az épületet ideje felújítani. A Bonyhádi iskolások ebédje készül ebben a 80-as éveket idéző épületben. Ez is, ahogy az egykori kettes iskola épülete is megérett a felújításra, mondta Farkas Attila, a Bonikon NKFT ügyvezető igazgatója. A legkorszerűbb követelményeknek megfelelő nyilázárókat fogjuk beépíteni, a régieket cseréljük ki, mind alumínium, mind pedig műanyag tokozatról beszélünk. Az épületek teljes homlokzati felülete, illetve a lapostető szigetelése, hőszigetelése meg fog történni. Napelemeket helyezünk el mindkét épület tetején, illetve fűt és korszerítés keretén belül pedig a kazánok cseréjére is sor kerül, illetve különböző kisebb-nagyobb csővezetékeket is pótlunk. A konyha bár e pillanatban is üzemel, a Bonikom szakemberei úgy tervezik, az új iskolai elindítására elkészülnek a munkálatokkal. A két épület felújítása 400 millió forintba kerül, melyet a területfejlesztési operatív programból nyert pályázatból finanszíroz majd Bonyhád város.